Egy olyan járdameneti parkolás, amit két autó közé párhuzamosan úgy hajtunk végre, hogy előre menetbe. Itt van a hely, ahol megoldjuk. Egyelőre csak az a cél, hogy közelítve a járdához, közel megyünk az első autóhoz. Jön a hátramenet. A kormány 9 óránál fogva is eltekerem 3-hoz, nagyszerű. Közelítünk a járdához, itt a jobb tükörben látjuk, amikor úgy érezzük, hogy elég közel vagyunk, akkor visszatekerjük 9 órához felül, és alul 3-hoz, nagyszerű. És amikor párhuzamosak vagyunk egyenesbe, innentől kezdve hátra nézünk, és az egy darab hely erről megvan, készen vagyunk. A követelmény a 30 centin belüli parkolás is meg.